vagyunk itt, mert szólni szeretnék róla, ha egy mód van rá az egész világnak, hogy én az elmúlt 10 évben, azaz 2006-tal kezdődően, akkor még az Eötvös Loránd Tudományegyetem Társadalomtudományi Karának szociológia szakán készített szakdolgozatommal megalapozva a későbbi kutatásokat, egy nagyon fontos, véleményem szerint rendkívül fontos szociológiai és filozófiai elméletet írtam. Ennek az elméletnek a 10 év alatt folyamatosan keletkező újabb és újabb részeit szerzői kiadások sorozatában publikáltam. Legutoljára 2016 tavaszán, azaz fél évvel ezelőtt publikáltam a saját legújabb írásomat, ami ennek az elméletnek a befejezése. Köszönöm, és milyen szempontból fontos ez az említett elmélet? Ez az elmélet fontos egyrészt minden egyes ember, másrészt az egész emberiség szempontjából, mert megalapozhat egy olyan világváltozást, ami az emberiség számára nem csak ideiglenesen, és nem csak remélhetően hasznos és jó, hanem ami alapján végérvényesen és garantáltan jóra fordulhat az egész emberiség sorsa. Ennek az elméletnek az a kutatási témája, hogy vajon milyen világkörülményeket figyelembe véve, és milyen módon volna lehetséges bekövetkeztetni a messiási kort, jóra fordítani véglegesen az egész emberiség sorsát. Az eredményeim arról informálnak egyébként, hogy a messiási kor bekövetkeztetése nem volna lehetetlenség. Igaz, tudomásul kell venni, hogy csak egyetlen módon van rá lehetőség, és nagyon fontosnak tartom megemlíteni, hogy nem egy varázslatszerűen bekövetkezni képes hirtelen világváltozásra kell gondolni, amikor a messiási korra gondolunk, hanem egy igencsak hosszadalmas társadalomszervezési folyamatnak az eredményére, amelynek egy precíz, fegyelmezett társadalomszervező tevékenység az alapja. Az emberiség által évszázadok, generációváltásain keresztül folyamatosan szándékolt célállapotról van szó, amely célállapot céltudatos társadalomszervezés eredményeként képes bekövetkezni. Fontosnak tartom megemlíteni, hogy ez a speciális társadalomszervezési módszer abszolút békés. Az egész emberiség beleegyezésével történhetne, soha senkinek semmilyen fizikai bántódása nem származhat ennek az elméletnek az alkalmazásából, senkinek anyagi kára sem származhat belőle. Persze a békés jellegét nem úgy kell érteni, hogy nem okozhat vitát, mert hiszen minden elméletnek van vitáztató hatása, így lehet számítani arra, hogy ennek is lesz. Igen, hát ugye sok emberben felmerül a kérdés, hogy most miért nincs messiási kor? Hát sok minden miatt nincs, de azért néhány szempontot kiemelnék, hogy exponáljam, hogy miért is volna lehetetlenség az, hogy valamilyen spontán módon kialakuljon ebből a mostani világállapotból hirtelen valami jó. Mindenek előtt szükség volna egy speciális tudásra, a speciális tudásra, annak a tudására, hogy a messiási kor milyen feltételrendszernek volna a következménye. És ezt a speciális tudást most meg lehet tanulni majd az elméletemből. További probléma az emberiség túlnépesedése. Mondhatnám, hogy az emberi agyak, az emberi üres agyak gyorsabban keletkeznek, mint ahogyan ezeket az agyakat tudással, akár ennek a messiási kornak a szervezésének tudásával meg lehetne tölteni. Tehát, hogyha nagy vonalakban össze akarnám foglalni, hogy most miért nincs messiási kor, mi minden lehetetleníti el, hogy messiási kor legyen, akkor azt mondanám, hogy az emberiség szaporodás magatartásának exponenciális tendenciájába be kellene avatkozni, a már megszületettek iskolázásáról gondoskodni kell, és
konszenzusra kell jutni, hogy mi legyen a tananyag. Mert nagyon nem mindegy, hogy mit lehet tanulni. Van, ahol ugye az a tananyag, hogy Allahu Akbart kiáltunk, és felrobbantjuk magunkat és a környezetünket. Ez most egy szélsőséges példa volt, de fontosnak érzem kitérni arra, hogy a nagyon ártalmatlan tananyagok se férnek bele, ha butaságot jelentenek. Ezekre a világ problémára úgy gondolom az én elméletem egyaránt megoldást kínál. És mi van, hogy ez most megtörténjen? Belátásra kell térni, nem tér belátásra az emberiség. Értem, és mi múlik, hogy belátásra tér az emberiség? Megértésen múlik. Az emberiség tagjait föl lehet fogni úgy, mint történelemgyártókat, mint akik egy történelemgyártó gyárban dolgoznak. Ebben a történelemgyártó gyárban dolgozó munkás emberekre jellemző, hogy mindenki a legjobb belátása szerint gyártja a történelmet. Ebből a jó belátásból azonban nagyon gyakran az következik, hogy vannak, akik népírtást rendeznek a történelemgyártó gyárban, vannak, akik lefejezik az embertársaikat, vannak, akik felrobbantják önmagukat és környezetüket, és persze a felsorolást a teljesség igénye nélkül folytatva megemlítem, hogy nyilván vannak, akik kizárólag békés módon próbálnak tenni azért, hogy a világ egy élhető, jobb hely legyen, de mindez idáig nem sikerült említésre méltó eredményt elérniük. Ugyanakkor a motiváció, a jó szándék majdhogy nem mindig megvan. A világ jobb átételére majdhogy nem mindig megvan az igény, gyakran még egy terrorista tömeggyilkos esetében is megvan ez a motiváció, csak hát az eszközök, módszerek, a cselekedetek elgondolásait nem tudás alapozza meg, hanem hit, vélekedés és az emberek manipulálhatósága. Különféle hitre, vélekedésre alapozva nem lehet az emberiségnek garantáltan jót okozni, közben nagyon könnyű rosszat okozni. Tehát szükség van a tudásra, mert az embereknek nem a saját manipulálóiktól kell elvárniuk, hogy azok szíveskedjenek abba hagyni a manipulálást, hanem az embereknek kell maguknak egyesével manipulálhatatlanná válniuk, mert sokszor még a manipulálók sincsenek tudatában annak, hogy ők épp manipulálnak. No és ehhez pedig tudással kell rendelkezni. Vagyis a tudást meg kell tudni különböztetni a hiedelemtől. És a tudás a hiedelemtől akkor különböztethető meg, ha a tudás mögött logikus bizonyíték van. Az én elméletemben kizárólag logikus levezetések vannak, logikus bizonyítások, amik a világra vonatkozó igazság tudásának lehetősége az emberiség számára. Értem. És akkor látunk az asztalon sok könyvet. Igen, ezek az én kutatásaim. Zeneszerzés oktatás Magyarországon címmel írtam a szakdolgozatot, az ugyan most itt nincs. Annak a folytatása lett ez a könyv, 2008-ban adtam ki Zeneoktatással a társadalomért címmel. Ebben lett megírva a cselekvéselméletem, amit összefoglaltam ebbe a kiadványban fél év múlva. Utána nem ez következett, hanem ez a kis brosúra 2010-ben tájékoztató levél embertársaimhoz címmel. 2011-ben írtam filozófiai előadás az univerzum logikájáról című könyvemet, utána adtam ki 2013-ban a békés világtársadalom lehetőségének és lehetetlenségének szociálelméleti vizsgálata, és végül az elméletemnek a befejezése a korrelációkutatás a zsidóságot fenyegető társadalmi tragédiák bekövetkeződéseiről. És milyen könyvek ezek, kicsit beszéljen róluk? Hát inkább visszafelé mutatnám be, igaz, hogy ilyen visszafelé haladva már először az eredményekről beszélhetek, és nem pedig a hozzávezető útról. Értem. És milyen az eredmény? Ennek a szociológia elméletnek, szociológia és filozófia elméletnek az a konklúziója, hogy a világnak zsidó világigazsága van. Ez érdekes, erről bővebben szeretnék hallani. Egy nagyon egyszerű világkörülménybe kell belegondolni a világ zsidó világigazságának megértéséhez. Először is abba kell belegondolni, hogy ha valaha jóra fordulhatna az emberiség sorsa, akkor annak a világváltozásnak lesz
egy kezdeményezője. Hiszen, ha soha senki nem kezdeményez valamit, akkor az a valami nem következhet be. Ha pedig sokan egyszerre kezdeményeznék ugyanazt, annak nincs valószínűsége, mert nem valószínű, hogy emberek milliárdjainak esetleg ugyanaz jusson eszébe ugyanakkor. Tehát egyetlen egy kezdeményező emberről szó van, és csak egyetlen egy kezdeményező emberről van szó. Ezt a személyt nevezhetjük messiásnak, hiszen messiási kort fog kezdeményezni, de egyébként nyilván részletkérdés, hogy messiásnak nevezzük vagy kezdeményezőknek, mert sokkal lényegesebb belegondolni abba, hogy ehhez a kezdeményezéshez hogyan fog viszonyulni az emberiség. Egészen biztos, hogy az emberiség 3 attitűdre lesz hajlamos, 3 attitűd szerint fog viszonyulni ehhez a kezdeményezéshez, mert összesen 3 logikai lehetőség van. Lesznek, akik tiltakozni fognak, lesznek, akik közömbösek lesznek, és lesznek, akik lelkesedéssel fogják fogadni a hírt, hogy a világ sorsát valaki jóra szeretné fordítani. Na most, a tiltakozók azt fogják mondani, hogy a világ sorsát nem szabad jóra fordítani, lehet, hogy azt fogják mondani, hogy azért nem, mert nem is lehet, mert a világból nagyobb igazságot kipréselni, mint ami egyébként is alódik, úgyse volna lehetőség. A közömbösek azt fogják mondani, hogy hát őket rohadtul nem érdekli, hogy ki mit csinál, csak hagyjunk nekik békét, hagyjuk ki őket a projektből. És kizárólag a lelkeseknél lehet számítani arra, hogy munkával, elköteleződve az emberiség jó ügyéért, megsegítik ezt a jó kezdeményezést. Na most az ő munkájukra egészen biztos, hogy szükség van, hiszen egyetlen egy kezdeményező ember a tiltakozókkal szemben és a közömbösök mellett biztosan, hogy az emberiségnek nem tudna jót okozni. És ezen a gondolati állomáson azt kell megvizsgálni, hogy mi a különbség a között, hogy a lelkesek társadalmi csoportja egy Isten által kiválasztott nép, avagy csak a lelkesedésük alapján rekrutálódók társadalmi csoportját jelenti. Van-e valami garancia arra, hogy a lelkesek lelkesedése a végletekig kitartson addig, amíg a messiási kor ki nem alakul? Hát nincs. Egyrészt se arra nincs garancia, hogy az egyes ember életén belül a lelkesedés kitartson, és különösen arra nincs, hogy a leszármazottainak átörökítse ezt a lelkesedést és elköteleződést. Márpedig, belegondolva abba, hogy több milliárdan vagyunk a Földön, egészen biztos, hogy a messiási kort nem évtizedek vagy hónapok alatt lehet bekövetkeztetni, hanem évszázadok gondos társadalomszervező munkálataival. Pedig a kezdetben lelkes ember szólhat róla, hogy ő köszöni, megunta a dolgot. A leszármazottja eleve tiltakozókhoz, meg közömbösekhez csatlakozhat. Na most ilyen hektikus, zavaros világkörülményből soha nem lehetne az emberiségnek messiási kort garantálni. Ellenben, ha van a világban egy Isten által kiválasztott nép, amely nép tudatában van annak, hogy az Isten akaratának engedelmeskednie kell, mert erre szocializálódott a nép minden tagjának, minden felmenője a népkiválasztás óta, és a nép minden tagja ezt örökíti tovább a leszármazottainak, akkor az ilyen kiválasztott néphez tartozó ember életében majdhogy nem indifferensé válik az, hogy egy cselekvéshez lelkesen viszonyul-e, akkor, ha egyébként szempont az isteni akarat. Tehát, ha van a világban kiválasztott nép, akkor megoldódik ez a probléma, hogy a lelkesek lelkesedését nem lehet ébren tartani, hanem
függetlenül attól, hogy lelkese a cselekvő, végrehajtja azt a feladatot, ami az Isten népkiválasztása miatt adódik. Na most, arra mondom azt, hogy a világnak zsidó világigazsága van, mert ugye itt lehet megérteni, hogy ezért a legfőbb célért választott ki az Isten egy népet, hogy a mesiási kort valaha legyen lehetőség, legalább egyetlen egy lehetőség legyen bekövetkeztetni. Igen, és felvetődik a kérdés, hogy milyen magyarázata, hogy Isten ilyen körülményesen járt el? Gondolhatjuk, hogy körülményesen járt el, mert valóban elég bonyolult a zsidóvallás, elég szörnyűséges történelem van az emberiség mögött, majdhogy nem fölöslegesnek tűnik mind a két monoteista másik vallás keletkeződése, tehát mi szükség volt erre? Abba kell belegondolni, hogy semmi nem történhetett volna másképp, mert mi lett volna akkor, ha Isten ugye már a Sínai hegyen megmondja a zsidóknak, hogy menjetek és csináljatok a világban mesiási kort. Na most a zsidók egészen biztos Isten akaratának meg akartak volna felelni, és engedelmeskedni akartak volna az isteni parancsnak. Igen ám, csak hogy egy mesiásra feltétlen szükségük lett volna. Nem egy olyanra, aki vízen jár, vizet borrá változtat, varázsol, fekete mágiát produkál, hanem egy olyanra, aki megmondja, hogy hogyan lássanak hozzá. Csak hogy a mesiási kor bekövetkeztetését kizárólag logikus bizonyítékokkal lehet erkölcsileg hitelesen alátámasztani. Mi mindent kell bizonyítani. Bizonyítani kell, hogy Isten létezik, bizonyítani kell, hogy mesiási kort akar, és bizonyítani kell, hogy pont ezért a célért választott ki egy népet, hogy a mesiási kort be lehessen következtetni. Na most, ez a szerencsétlen mesiás nem tudná bebizonyítani, hogy Isten létezik, ha a létezése evidenciának van tekintve. Nem tudná definiálni komoly kutató munka után az Isten akaratát, ha egyszer az akarata a Sínai hegyen konkrétan közölve van. Tehát az Isten számára ez nem volt járható út. Az Istennek úgy kellett eljárnia, hogy az ő létezése vitatható legyen, a népkiválasztása rejtélyes maradjon, az akaratát csak társadalomtudományi kutatás útján lehessen bizonyítani, csak kellő mennyiségű történelem legyártása után, mert így keletkezik lehetőség bizonyításra. Tehát ha kijelentünk valamit, akkor még nem bizonyítjuk azt a valamit. Így viszont már nem csak kijelenteni lehet, hogy mit akar az Isten, hanem a bizonyításra is lehetőség van. Ezért az Isten Tórát adott a zsidó népnek. Ez alkalmas arra, hogy nagyon sok emberben Isten létezését kétségessé tegye, sok ember gondolat úgy viszonyul, hogy hát biztos nem is választott ki egy népet, minden kérdésessé válik, tehát nagyon alkalmas a Tóra arra, hogy mindenben kételkedjünk, semmit ne higgyünk el. Van, aki elhiszi, van, aki kételkedik, van, aki tiltakozik, tehát nincs tisztázva a dolog, és mivel nincs tisztázva, ezért ami nincs tisztázva, azt majd lehet tisztázni. Ami már tisztázva van, azt meg nem lehetne. Úgyhogy ezért adott Tórát. És akkor így képes betölteni ezt a funkciót tulajdonképpen? A Tóra úgy képes betölteni ezt a funkciót, hogy a Tórának van háromféle tartalma, ami alapján ez a funkció betöltődik. Az egyik tartalom olyan tartalom, amire az egész emberiség érteni vél. Tehát az egész emberiség könnyen fogadja, elfogadja. Van egy olyan tartalom, amit csak a zsidók értenek, és a nem zsidók nem értenek, nem akarnak tudni róla, máshogy akarják tudni. És van egy harmadik féle tartalom, amit gyakorlatilag a zsidóság tagjai se értenek pontosan, hanem vitatkoznak róla, mert nem egyértelmű. Na most mind a három tartalomtípus nagyon fontos, mert azt a cél szolgálja, hogy a zsidóság a kiválasztottságában megmaradjon. Az első tartalom, vagyis amit utoljára említettem,
hogy a zsidóság vitatkozik róla, nem evidens, a jelentés nem egyértelmű, az arra van, hogy a zsidóságot megtartsa érdeklődésében. Ha ez nem így volna, akkor a zsidók ráuntak volna a zsidó létre. Tehát ha nem volna az, hogy egy 3. században élt rabbi vitatkozhat a 15. századi rabbival, vagy akár a most élő rabbival arról, hogy miért így van a Tórában, miért nem úgy van, stb., akkor unalmas volna zsidónak lenni, hogyha mindig minden evidens lenne, hogy ezt így és így kell csinálni, akkor nagyon gyorsan ráunt volna a zsidóság. Ha ráunt volna, megszűnt volna. Nem szűnhet meg. Lennie kell, tehát a Tórában Isten gondoskodott róla, hogy legyen olyan tartalom, amin a zsidók is vitatkoznak. Van a köztes tartalom, amit csak a zsidók értenek, és a nem zsidók nem értenek, annak az a funkciója, hogy a zsidóság nehogy beolvadjon. Tehát ez antiszemitizmus jelent, tehát itt azt lehet kimondani, hogy az antiszemitizmusra szükség van. Ha nem volna antiszemitizmus, akkor a zsidóság elfogadott lenne, ha elfogadott lenne, akkor beolvadna környezetében, ha beolvadna környezetében, eltűnne, megszűnne zsidó lenni, és akkor megint csak ott vagyunk, hogy nincs kiválasztott név, nincs társadalmi csoport, aki a messiási kort megsegítsen. Erre egy példa egyébként a szombat megtartása. A zsidóság ugye a szombattartáshoz ragaszkodik, a keresztény, vagy ha úgy tetszik, golyvilág szívesen fölülírná mondjuk a vasárnap pihenőnapként elkönyvelésével. Nem, a zsidók tudják, hogy nem lehet, és ez okoz is egy kis antiszemitizmus, hogy miért ragaszkodnak a zsidók a szombathoz, amikor az a nem zsidók számára egy hülyeségként realizálódik nagyon sok esetben. És van a Tórának az általam elsőként említett tartalma, ami pedig arról szól, hogy az egész emberiség történelmének motorjává válik a Tóra, és erre azért van szükség, hogy legyen érdeklődés afelől, hogy mit csinálnak épp a zsidók. Ha nincs érdeklődés, és a zsidóság elszigetelt volna, akkor a Tóra megválaszolása, az Isten népkiválasztásának, a funkciójának közlése nem tudna mindenkit megszólítani. De így viszont, hogy az egész emberiség másik két monoteista vallás keretén belül a Tórából táplálkozik, így keletkezik egy olyan érdeklődés, amire az egész emberiség reagálhat. Értem, és azt szeretném megkérdezni, hogy az elméletben tényként van a kezelve Isten létezése? Nem, bebizonyítottam. És hogy tudod ezt bizonyítani? Szociológiai cselekvés elmélettel. A cselekvés elméletemnek az a bázis gondolata, hogy az emberi cselekvés se nem kevesebb, se nem több, mint az emberi agy információ feldolgozásának a következménye. Úgyhogy nyilván minden azon múlik, hogy vajon honnan érkezhetnek információk az emberi agyba. És két lehetőség van, tehát logikailag van két lehetőség. Vagy csak az anyagból, vagy nem csak az anyagból, hanem anyagtalanságból is. Először csak annyit sikerült bebizonyítanom, hogy Istenre nagy szükség van. Vagyis arra van nagy szükség, hogy legyen az emberi agynak anyagtalan információforrása is. Ennek hiányában ugyanis a legerkölcstelenebb cselekedetet nincs hogyan megkülönböztetni a legártatlanabb cselekedettől, azért nincs, mert ha feltételezve van, hogy kizárólag anyag van az univerzumban, akkor adódik a konklúzió, hogy csak és kizárólag az anyagból érkezhet információ az emberi agyba. És ha ez így van, akkor nyilván senki nem tehetne róla, hogy épp bűnre, ostobaságra, hibára késztető információ érkezik az agyába, hanem az anyagi világ embertől független természete volna okolható mindenért. Az egész világ egy ilyen materiális determináció volna, amiben az ember nem tud beavatkozni. Az ember egy ilyen világrendben voltaképpen csak egy
hosszabb, rövidebb életig funkcionáló anyagátvezető cső volna, amin keresztül halad az anyag, még ez a cső is keresztül halad az anyagon. Tény, hogy adódik a szabad akarat illúziója, döntések következményének észlelhetők a történések, de nagyon könnyen belátható, hogy ez csak egy illúzióként lehetséges, ha kizárólag anyag van az univerzumban. Ha viszont feltételezzük az anyagtalanság jelenlétét is, akkor az egyúttal egy további információ az agy számára, ami alapján az anyag kritikussává válhat az ember, azaz jóra törekvővé válhat. Itt már az erkölcsnek nem az anyagi világ lenne az érvénytelen alapja, hanem az anyagtalanság. Ebbe a világrendbe sincs hogyan beavatkozzon az ember, ez is determinációt jelent, de kombinált determinációt. Tehát az univerzum világrend szerint az anyagtalansággal való kölcsönhatása szerint van, amit ember nem írhat felül, de az ember az anyag történéseibe beavatkozhat, kizárólag az anyagtalanság által. És itt már számon kérhető az emberen a bűn, az erkölcstelenség, mert az mindenkitől megkövetelhető, hogy ha már embernek született az emberek közé, akkor szíveskedjen, méltóztasson az agyában fogadni az Istentől érkező információkat is. Na most, nyilván azzal, hogy bebizonyítottam, hogy Istenre nagy szükség van, azzal még nem azt bizonyítottam be, hogy létezik, hanem azt, hogy szükséges. Ekkor azonban nagyon fontos dolog történt. Volt nekem egy tanárom, aki a szakdolgozatomnak a konzulense volt az LT, és ő elolvasta a cselekvéselméletemet. Én vele akkoriban jó barátságban voltam, ő egy ateista meggyőződésű filozófus is és szociológus is. És az elméletem szempontjából egy rendkívül fontos kérdést tett föl. Idézem, de már ilyen nagyon sok év távlatából nyilván nem szó szerint. Mari, az univerzumban van egy bizonyos mennyiségű energia. Ezt az energiát használjuk és használódik. Ha ez az energia használódik, akkor fogyatkozik is. Ha fogyatkozik, akkor nem tudjuk megmondani, hogy mikor, beláthatatlan idő múlva talán, de egyszer belátható, hogy el fog fogyni. Pedig, ha el fog fogyni, akkor leáll minden mozgás, de ezt úgy kell elgondolni, hogy még az emberi szívverés mozgásához se lesz energia. Miféle Isten volna az, aki leállítja az életet? És akkor én erre azt mondtam a tanáromnak, hogy Misi, nagyon fontos kérdést tettél föl, de én erre itt most azonnal nem tudok válaszolni, nekem ehhez több idő kell. Annyi időt kapsz, amennyit csak akarsz. Ezt válaszolta. És amikor elment tőlem a tanárom, akkor én azon nyomban meggoogliztam az energiát. És egy csomó elmélet kijött a Wikipédián. Elolvastam Einstein relativitás elméletét, Maxwell démonról szóló elméletét, találkoztam azzal az elmélettel, hogy az univerzum egy perpetuum mobile, egy 4 vektoros zárt rendszer, amiben annak ellenére nem fogyatkozik az energia, hogy használjuk, mert az energiája állandó, és olvastam a sötét energiáról is. És akkor én teljesen megdöbbentem a helyzetem egyszerűségétől, heurisztikus élmény volt, szempillantás alatt az egész világrendet átlátni és megérteni. Egyrészt tudtam, hogy ha Isten létezik, akkor csak is univerzumon belül lehetséges. Azért,
mert az univerzum szónak a definíciójához, amit én saját magam alkottam a saját munkámhoz, minimum következetesnek kell maradnom. És az univerzum szó az én szótáramban az, hogy azon kívül semmi nincs. Na most ez volt az egyik. A másik, hogy amennyiben feltételezem az anyagon kívül még egy jelenlévőnek a létezését, akkor az csak is úgy különbözhet az anyagtól, csak is akkor jelenthet egy másik valamit, hogyha anyagtalan. És olvastam az asztrofizikai elméletekben, hogy a sötét energia egy anyagtalan komponens. És feltettem magamnak a kérdést, hogy van-e kizáró ok Istennek tekinteni a sötét energiát. És arra a következtetésre jutottam, hogy nincs. És van-e ok Istennek tekinteni? Hát persze, ha nincs kizáró ok, és még szükség is van rá, és még meg se tudnánk magyarázni, hogy mit keres ott abszolút fölöslegesen, akkor már miért ne? Értem, és te feltételezed ezek szerint az univerzum ilyen tartalma, és a világban tapasztalunk azt, hogy a sötét energia által alakult. Igen, bebizonyítottam, hogy az anyagtalanság okozta az anyagot. A gravitáció jelenséget kell megérteni. Ebben a könyvben van egy kétvariációs modell. Az egyik variáció szerint azt kell elképzelni, hogy az egész univerzumban semmi más nincsen, csak egyetlen egy pingponglabda. A másik variáció szerint pedig azt kell elképzelni, hogy 2 pingponglabda van az univerzumban. Azzal most nem kell törődni, hogy a pingponglabdák hogyan kerültek az univerzumba, akár az egy, akár 2, hanem azon kell elgondolkodni, hogy mi okozza a 2 variáció között a különbséget. Mi a különbség? Először is megvizsgáltam, hogy mi történne az egy pingponglabdával. Arra a következtetésre jutottam, hogy azzal az egy pingponglabdával nem történne semmi, azért nem, mert ugyanakkora valószínűsége van annak, hogy jobbra mozdul, mint annak, hogy balra, ugyanakkora valószínűsége, hogy föl, mint le, és ezek a valószínűségek annulálják egymást, tehát az egy pingponglabda az ott fog maradni, semmit nem fog történni az egy pingponglabdával. A másik variációban van ugye 2 pingponglabda, és tudjuk a fizikatudományból, hogy sor kerül a tömegvonzásukra, vagyis egymásba zuhannak, gyorsulva egymásba zuhannak. Na most a fizikatudományban teljesen hibás feltételezés az, tudósok ezt mai napig hibásan feltételezik, hogy a tömegvonzás, a gravitáció az anyagnak olyan tulajdonsága, ami az anyagi mi voltából adódik. Nem így van. A 2 variáció különbségén gondolkodva lehet megérteni, hogy teljesen másról van szó. Az egy pingponglabdás univerzumban azért nem történik semmi a pingponglabdával, mert az egyetlen pingponglabdának a környezetében mindenhol ott van a semmi, amely mindenhol biztosítani tudja, hogy semmi történjen a pingponglabdával. Tehát nem azt mondom, hogy semmi ne történjen, hogy semmi történjen. Tehát a semminek a képességéről van szó. És ahol a 2 pingponglabda van, ott már nem mondhatjuk azt, hogy mindkét pingponglabdának csak a semmi van a környezetében, mert mindkét pingponglabda számára egy másik pingponglabda is környezetet jelent. Tehát a semmit egymás elől ezen a pályán, ahol egymás környezetét jelentik, leárnyékolják. És az ő tömegvonzásukba, gravitációjukba azért van gyorsulás, mert a leárnyékolás, ahogy közelednek egymáshoz, nem állandó, hanem egyre nagyobb árnyékot vetnek, ahogy közelebb mennek. És ez okozza a gravitációban a gyorsulást. És végül egymásba zuhannak. Na most, ugye a teremtésre visszatérve,
azt kellett kitalálnom, azt kellett megfejtenem, hogy mi zuhant egymásba az ősrobbanáskor. Mi jelenti a két pingponglabdát, miféle anyagi képződményekről van szó, és hogyan keletkeztek. Na most visszagondoltam egy olyan kezdetleges univerzum állapotra, amikor az univerzumban csak a semmi volt benne. Egy vákum volt az egész. Na most pusztán azáltal is, hogy én magam is létezem, be kell látnom, hogy lett ebből a semmiből egy olyan világ, amiben nem csak az anyag lett lehetséges, hanem a gondolkodás is. Na most föl kell állítani ezeknek a sorrendjét. Előbb volt a gondolkodás, és utána az anyag, előbb volt az anyag, és utána a gondolkodás, vagy talán egyszerre történt. Egy hipotézisnek lehet választani azt, ezt választottam én, hogy előbb volt a gondolkodás, és csak utána volt az anyag, mert például erre az asztalra is sokkal könnyebb gondolni, mint legyártani. Tehát a semmi az univerzumban először gondolkodni kezdett. Na most egy ilyen semmis állapotú univerzumban az lehetett körülbelül az első gondolata, hogy semmi vagyok a semmiben. Na most, ez az univerzum, amiben már létezett ez a gondolat, hogy semmi vagyok a semmiben, különbözött attól a korábbi univerzumtól, amelyben még ez a gondolat se létezett, hanem csak a semmi volt ott. Na most, márpedig ha különbözött, akkor csak anyagban tudott különbözni, mert ugye arra mondjuk azt, hogy különbözik, ha semmitől különbözik a különbözés. Az pedig az anyag. Tehát a gondolat anyag is. A gondolat az anyaggal egyszerre keletkezett. És a két pingponglabda nem lehet más, mint Isten első két gondolata. Az egyik gondolata, az első, az lehetett, hogy semmi vagyok a semmiben, ponttal a végén, a másik gondolat pedig semmi vagyok a semmiben, kérdőjellel a végén. A két gondolat anyag is, sor került a tömegvonzásokra, gravitációjukra, ősrobbanásukra, aminek következménye lett egy materiális világ, egy oksági láncreakcióval, amelynek sok-sok évmilliárd évei után mi most itt egymással szembe ülünk, és az én kutatásaimról beszélgetünk. Értem, és hogyan lehetett arra következtetni, hogy Isten messiasi korszak van? Úgy szintén a cselekvés elméletem alapján. Nem tudtam megmagyarázni az erkölcsöt, az altruizmust. Minden cselekvést meg tudtam magyarázni az anyagi világ törvényeivel, csak az erkölcsöt és az altruizmust nem sikerült. Tehát vannak olyan cselekedetek, amik az emberi test egészséges anyagcseréjének fenntartásáért, vagy az egészség visszaszerzéséért vannak cselekedetek, amiket a környezet instruál, akár egy ember, egy felhő az égen instruálhatja, hogy vigyek egy esernyőt, viszont az erkölcsre, az altruizmusra, az önzetlenségre, a jóságra nincs magyarázat. Tehát vagy azt kell gondolni, hogy agyműködési hibák, tehát ezek az emberek totál hülyék, vagy pedig az, hogy az ő agyukban Isten okoz ilyen magatartást. Például a második világháború idején, akik az üldözöttek életét a saját életük kockáztatása árán is próbálták menekíteni, úgy, hogy közben ez a magatartás törvényellenesnek számított, ezek az emberek Isten információját fogadták az agyukban, és emiatt cselekedtek ilyet. Na most jön a következtetés. Ha Istennek ez a hatása az emberi magatartásra, akkor, ha minden emberi agyban mindig hatni tudna, akkor az egész világ arról szólna, hogy mindenki megmenti az embertársait, senki se önmagáért él, hanem mindenki a másikért, mindenki az emberiségért.
Egy olyan világ, amiben mindenki a másikért él, mindenki önzetlen, segítőkész és megmenti az embertársait, az messiási kort jelent. Tehát onnan lehet tudni, hogy az Isten messiási kort akar, hogy ő maga messiási kort okozna, ha bizonyos esetekben az emberi agyakban nem volna leárnyékolva egyes emberi agyakban az ő hatás lehetősége. Na és mivel hogy most már tudjuk, hogy messiási kort akar, az Isten segítenünk kell neki, hogy bekövetkezhessen az ő akarata. És milyen jó útját ennek a messiási kornak? Nem értettem? Milyen jó útját ennek a messiási kornak? A kereszténység. A kereszténység az egy rendkívüli erkölcstelenség a világban. Ezt az emberek nem is gondolják, és én most a legcsattanosabb két példával fogom bebizonyítani, hogy ez az állít. De van több is, ebben nagyon részletesen kidolgoztam, hogy miről van szó, nagyon sok ideológiát kiboncoltam, de válasszuk ki a szeretet ideológiáját. És én most itt mindjárt bebizonyítom, hogy ez hogyan szolgálja ki a világban a sátánt, a sátáni hatalmat. Hogy sátáni hatalmat hozzunk létre. Mert nincsen ilyen sátán. Nincsen, a sátán nem létezik, de mi a kereszténység által létrehozzuk. Miről van szó? Vegyünk két ember társas kapcsolatát, interakcióját, hiszen az egész emberiség sem más, mint kapcsolati hálózat és interakció sokasága. Ugye, ha két ember erkölcsileg hitelesen viszonyul egymáshoz, akkor az ő életükben nincs szükség arra, hogy egy intézmény megparancsolja, hogy szeresd. Ez hülyeség annak a két embernek számára, mert az, hogy erkölcsileg hitelesen viszonyul egyik is a másikhoz, és a másik is az egyikhez, automatikusan okoz szeretetet is a két ember között. Függetlenül attól, hogy ez az intézmény, ez a szeretetet hirdető intézmény létezik-e vagy sem. Márpedig, ha az erkölcsileg hitelesen alakuló cselekedetek esetében ennyire diszfunkcionális ez az intézmény, akkor funkciója azokra az esetekre keletkezik, amikor az interakciós partnereknek legalább az egyike erkölcstelen. Tehát az ilyen egyház az erkölcstelenek érdekében van. És ugyanez a helyzet a megbocsájtás ideológiájában is. Az emberek nem szándékosan szoktak kárt okozni egymásnak, hanem általában véletlenesség okozza a kárt, és jellemző a felelősségvállalási szándék. Helyrehozni, ne haragudj. Ha látom, hogy mégis haragszik, akkor megkérdezem, hogy mit szeretne, hogy tegyük meg, nem történté. Vannak nagy tragédiák is, nem ezt mondom, de még a legnagyobb tragédiákban se az jellemző, hogy az emberek bosszút állnak. A megbékélést, a kártérítés felé tendálnak a jóhiszemű emberek. Tehát nincs szükségük arra, hogy egy egyház mondja azt, hogy bocsáss meg, ha egy ilyen egyház ezekben a jó szándékú kapcsolatokban ennyire diszfunkcionális, akkor funkciója kizárólag akkor van, amikor a károkozás szándékos. Tehát a megbocsátás ideológia is az erkölcstelenek a sátán érdekében van. Úgyhogy ez állja a világban útját a boldogulásnak. Igaz, nagyon könnyű a kereszténységet befucsoltatni, mert a kereszténység amióta létezik egy zsidó képződmény. Zsidók tartják fent. A vallásból is alakult ki. A zsidó vallásból alakult ki. Jézus, Pál apostol, Torquemada inkvizitor, és napjainkban is zsidók csinálják, Tórától tévejgő zsidók, tehát félreértés ne essék, tehát nem úgy működik a dolog, hogy szombaton zsinagógába megy, vasárnap meg keresztény templomba, nem erről van szó, hanem tévejgőkre és igazakra lehet bontani Izrael népét, és a tévejgők létrehozzák a kereszténységet,
És ez olyan szinten van így, ebben a kutatásban írok róla, hogy amennyiben azokat a keresztényeket, akik a keresztény egyházban fontos szerepet töltenek be, és részben, negyedében, félig, vagy egészben zsidó származásúak, elküldenénk őket egy kényszerszabadságra, egy évig tartó kényszerszabadságra, akkor a kereszténység befutcsolna, összedőlne, mint egy kártyabár, a golyók nem tudnák működtetni, nem tudnának belőle bizniszt csinálni, nem tudnának hangulatot teremteni, nem tudnának mit kezdeni vele. A kereszténység ezért nagyon könnyen felszámoltatható, ha a benne tartózkodó zsidókkal sikerül megérteni, hogy mennyire rossz, amit csinálnak. Azért tisztázva, hogy nem azért vannak zsidók az egyházon, mert hogy ők az még csak így működhet, mert egy goly az nem képes olyan... Nem kiválasztó. Igen, és nem képes, és nincs olyan karizmája, amivel megjön sok ember, nem tud úgy beszélni. Tehát így van, igen, nem véletlen a kiválasztott nép. Tehát ebben a kutatásomban 9 hipotézissel dolgozom. Akarnának se tudnak akkor őket csinálni. Igen, és ebben jött ki eredménynek az, hogy a világváltás előtt a tévelygőké a hatalom, a világváltás után pedig az Izrael népe igazaié. És még ehhez a közvetítőtérben van ebben a kiadványban még olyan fontos gondolat, amit még meg kéne beszélni. Igen. Azt még megemlítem, hogy a legelső, a bevezető utáni első fejezetben már említettem, de csak érintőlegesen, hogy az emberiséget el lehet gondolni úgy, minthogyha egy történelemgyártó gyárban dolgoznának az emberek. Na most itt az első részben fölbontottam a világot ideológiákra, és ebben a történelemgyártó gyárban az ideológiákkal épp azonosuló emberek gyártják le a történelmet, és bebizonyítottam, hogy a történelemgyártó gép nem más, mint egy hullagyár, aminek törvényszerű következménye, hogy az antiszemitán gyártja a halottakat, és ebből a bevezető utáni fejezetből meg lehet érteni a logikáját, hogy ez miért van így. De ez nagyon káros, mert tulajdonképpen az antiszemitizmussal gyártja a történelmet. Igen, antiszemitizmussal gyártja. És ez rengeteg ember életébe kerül. Igen. De egyébként annyi mentségük hadd legyen, hogy amíg a világváltás nem aktuális, és nem mondja meg valaki, hogy kell jól csinálni az emberiség sorsát, hogyan kell jóra fordítani, addig, hogy ki hogy csinálja rosszul, azért voltaképpen nem lehet felelősségre vonni. Tehát ha egyszer a jó nem áll rendelkezésre, akkor mindenkinek joga lehet a saját felelősségére elrontani valahogy. És valójában a kereszténység is azért alakult ki, ha jól értem, mert hogy ezzel a fény és árnyék, ugye a zsidósághoz kapcsolódóan. Igen, a kereszténységre nagy szükség van. Igen. Mert ahhoz képest elkölcs a zsidó keresztény. Nem lehetne bizonyítani, hogy a világnak zsidó világigazsága van, csak akkor lehet bebizonyítani, hogyha létezik a hamisság. Tehát mármint a logikus bizonyítékról van szó, nem másmilyenről, mert az nem logikus bizonyíték, hogyha valamit önmagával igazolunk. Megismételjük, hogy azért, mert csak. Tehát nem lehet ezt mondani. Akkor lehet logikusan bizonyítani valamit, ha létrejön annak a valaminek a megtagadása, és a megtagadott igazság és a rendes igazság összehasonlításából lehet egy szintézist alkotni, egy konklúziót. A zsidóvallás erkölcsét kiforgató, kicsavaró keresztény ellenerkölcs lesz a zsidó erkölcsnek az igazolása. Igen. Hát és akkor kérdésem az lenne, hogy a messiásékkor világtársadalomnak a kialakulását hogyan kell elgondolni, ugye, ami megoldás jelenti ezekre a problémákra. Azon kívül, hogy a kereszténységnek meg kell szűnnie, az emberiség szaporodás magatartásának fegyelmezetté kell válnia, azon kívül meg kell alapítani egy virtuális zsidó világállamot.
azért virtuális, mert terület nélküli. Az interneten fog létezni. A terület nélküliségét úgy kell érteni, hogy természetesen mikor már kialakul a messiási kor, akkor az egész bolygó a területe lesz, de úgy lesz a területe majd akkor az egész bolygó, hogy előtte egy pillanatig se volt semennyi területe. Ezt a világállamot először 3 állampolgárral kell megalapítani, és a Fibonacci sorozat mentén kell az állampolgárok számát növelni. Azért a Fibonacci sorozat mentén, mert a Fibonacci sorozat lehetőséget ad arra, hogy a körültekintő alkotmányozással kezdődjön a világállam megalapítása, és utána pedig ne ragadjon be ezen a lassú tempón, hanem egy lendületes bővülésre kerülhessen sor. Az állampolgárságot szakemberség sorrendiségével fogják majd adni, amilyen szakemberre épp a legnagyobb szükség lesz, az fog állampolgárságot kapni a világállamban, és a világállampolgárság feltétele lesz bizonyos tudással rendelkezés. Ez a tudással rendelkezés, ez jelenti egyrészt ennek az elméletnek a tudását, jelent bizonyos általános műveltséget, amit most is elvárnak, és jelenti még a zsidó vallás ismeretét. Ezeket az ismereteket egy állampolgársági vizsgára felkészítő tanfolyamon lehet majd megtanulni, mivel ösztöndíjra jár, és az állampolgárság elnyerése után pedig körülbelül az IMF-en keresztül biztosítódik majd az állampolgároknak a megélhetése, amiért cserébe ők azzal a munkával tartoznak a zsidó világállamnak, hogy megóvják a messiási korból, ami már létrejött, és dolgoznak érte, hogy a messiási kor jó lehetőségből a bolygón egyre több ember részesülhessen. És ebben a világállamban számítani fog, hogy ki zsidó, vagy ki nem zsidó, vagy hogy igen, értem a kérdést. Első körben azt mondom, hogy igenis, meg nem is, de mondom, hogy miről van szó részletesen. A világállamnak, ennek a megalapuló zsidó világállamnak 2/3 zsidó többséggel kell bővülnie, azért, mert ezzel a garantált zsidó többséggel lesz erkölcsi biztonságban az emberiség jövője. Ugyanakkor a zsidó szó itt nem származási, hanem tudati minőséget jelent. Tehát a származási dimenzió nagyon sokat veszít jelentőségéből, majdhogy nem semmit nem ér, és a goly származás abszolút nem jelent hátrányt. Ebből a szempontból tehát nem érdekes a származás. Mondtam, hogy kell ez a 2/3 zsidó többség, és még volt valami fontos, amit akartam mondani, lehet, hogy... Hát, hogy talán, hogy akkor az egy goly is részt vett az államban. Persze, ezt legelőkelőbb zsidó származásból se lesz jó semmire, tehát még csak állampolgárságot se lehet kapni, tudom, hogy mit akartam mondani. Az elméletem elolvasása és megértése, amire van esély, mert az elmélet logikus, és ami logikus, azt meg lehet érteni, be fogja zsidósítani az emberek tudatát. Igen. Tehát vagy úgy, hogy a zsidó vallásba be is akarjanak térni, vagy úgy, hogy ne akarjanak ugyan betérni, de a zsidó vallás igazságát, a zsidók előjogát a világ irányítására ne vitassák el. Na most ez a tudatokra lesz egy hatás. És emiatt a tudati hatás miatt abszolút nem fog számítani, hogy ki zsidó, ki nem. De hogyha valakinek a tudatára annak ellenére nem lehet hatni, hogy ő például zsidó, tehát halami se akar erről az elméletről, mert mondjuk származásilag zsidó, de ateista, és még ezzel az elmélettel se lehet hatni a tudatára, hogy legalább az Isten létezését ne vitassa el,
akkor az az ember ebben a zsidó világállamban nem kaphat állampolgárságot. Tehát azzal, hogy zsidó származású valaki nem mehet semmire, és azzal, hogy goly származású nem jelent hátrány, mégis a zsidó szó nem veszít jelentőségéből, mert kell egy bizonyos kétharmados többség olyan zsidók számára, akik az Isten létezését nem vitatják el, vagy pedig betért zsidók, tehát betértként váltak zsidóvá. Na most azok után, hogy elmondtam, hogy mit jelent a származás, azért egy dolgot még nagyon szeretnék megjegyezni, és azt hiszem, hogy úgy nagyjából azért el is mondtam, amit nagyon akartam, hogy most viszont abszolút zsidókon múlik, hogy merre tovább emberiség. Mert ezek itt az asztalon könyvek. Ezek fölkerülhetnek a polcra porosodni. A bennük lévő gondolatok nem fognak kimászni belőlük, és nem fognak kényszeríteni minket semmire. Tehát itt most az Isten által kiválasztott zsidó népnek a felelőssége az emberiség sorsáért rendkívül felmerült. Köszönöm, nagyon hosszú távú és nagy tervek. Köszönöm szépen akkor ezt a beszélgetést. Én is nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Köszönöm.